nincs nálam fülhallgató sem, szóval nem tudom visszahallgatni magam. Úgyhogy fogalmam sincs, hogy milyen lesz a hang. Elég lutri. Na, ezt most leteszem. És múltkor, hogy jöjjön egy kis papírhang, vettem
kissé más elgondolás. Néhány megváltoztatott tény. Elmenni, mit tudom én hová, találkozni, nem tudom kivel. Szóval ezek is a Murakamis sorok. Itt az elején van egy idézet. Ez a világ látszatvilág, mindenestől csak kitalált. Bízzál bennem, nem csallak meg, s minden valóra vált. Itt azt írják a hátulján, hogy 1984 már nem létezik, egy Q84 van. Kicserélődött a levegő, kicserélődött a táj, két hold ragyog az égbolton. Mindenkinek be kell illeszkednie az új világ rendjébe. Mint amikor új vad kerül be a vadonba, és megváltozott szabályok között kell életben maradnia. Murakami legújabb, minden korábbinál grandiózusabb, zenei és matematikai összefüggésekre komponált trilógiája a világ teljességét igyekszik megragadni, eltörölve a valóság és a misztikum eddig ismert határait. A földi világ és az életek bonyolult hálózata az olvasót sem hagyja érintetlenül. Menthetetlenül a könyv légies szövedékű gubójába kerül, egyre azt várva, mikor és miként született újjá a másik világra. Szóval röviden ennyi van a hátulján, és képzeljétek el, hogy én amúgy nagyon szeretek könyvet vásárolni. Sajnos, vagy nem sajnos, de imádom, hogy enyém a könyv. Biztos hülyeség, de imádom gyűjteni. És ezt úgy vettem, hogy potomáron a Vinted-ről, nem a Vinted-ről, bocsánat, hanem a Molyról. Konkrétan az egész sorozatot 3 könyvet egyben vettem meg, szerintem egy könyv áráért. Úgyhogy nagyon jól jártam, és olvasom is úgy, hogy megérte egyelőre megvenni. A harmadik könyv van még itt egyébként. Az pedig ilyen szép piros. A második könyv, ami most nincs itt nálam, az pedig fehér.
és ezt hát kiskoromban hordtam, szóval ez volt az első fülbevalóm. Ez meg is lep, hogy itt van ebbe a dobozkába. Úristen, remélem a hasam nem hallatszik be. De hogy ezt a fülbevalót nagyon sok éven át hordtam. És hát igen, aranyos volt, de már ezt nyilván nem fogom soha. Itt van a kis párja. Egészen furcsa, hogy ilyen kék fülbevalóm volt, nem is értem, hogy miért kék. Mármint, hogy miért kéket hordtam én állandóan. Itt van egy ilyen szebb is. Bár ez se az én stílusom, szóval soha az életben nem fogom hordani, de tetszik nekem, csak hát nem hordom. És még az én fülemmel az is a gond, hogy én nem értem, hogy mi történt, de amikor nekem kilőtték a fülemet, szerintem nekem elrontották, mert az egyik oldalon mindig lentebb van a fülbevaló, mint a másikon. Ezt egyértelműen érzem, persze nem tűnik fel senkinek, ha csak nem mondom, de én tudom. És a másik, hogy az egyik fülemben nem is egyenes a rés, szóval, hogy szerintem az rosszul lett kilőve, mert úgy kell beletuszkolni a fülbevalót. Nem tudom egyértelműen áttenni ezt a kis akasztót. Szóval, hogy mintha nem lenne egyenes a lyuk, tehát elég nevetségesen hangzik. Viszont igen, nekem ilyen a fülem, úgyhogy szerintem ezért is szoktam le ezekről.